Vasárnap reggel megkezdődött a választás, a 60-i szavazókörökben is elindult a voksolás. Idén különlegesség, hogy egy napon közös eljárásban választják meg az európai parlamenti képviselőket, az önkormányzati képviselőket és polgármestereket, valamint a nemzetiségi önkormányzatok képviselőit. Az 5 évvel ezelőtt megválasztott, jelenleg is hivatalban lévő önkormányzati képviselők és településvezetők megbízása nem szűnik meg a mostani választással. Az 2024. október 1-jéig tart. 60-ban összesen 2 indulnak polgármesternek. Varga Ferenc, 60-ért egyesület, és a jelenlegi polgármester, Horváth Richárd, 60-i városvédő egyesület. A Fidesz és a Mi Hazánk nem indított polgármester jelöltet. 4 jelölő szervezet állított, minden körzetben jelöltet. A Fidesz, a 60-ért egyesület, a Mi Hazánk és a 60-i városvédő egyesület. A választás.hu adatai alapján június 7-én 2 jelölt visszalépett, mindketten a 60-ért egyesület jelöltje. Így az 5-ös körzetben Seifert István, a 8-as körzetben pedig Garamszegi József nem indul, nevüket lehúzták a szavazólapról. Horváth Richárd kora reggel ment el szavazni. Ő az új 60-i római katolikus általános iskolában adta le voksát. Feleségével és fiával érkezett, aki első szavazó. Június 9-e van a választás napja. Én arra biztatok mindenkit, hogy jöjjön el és adja le szavazatát, hiszen a választójog csak akkor ér valamit, hogyha élünk is vele. A városban a választásra jogosultak száma a szavazóköri névjegyzék előállításakor 16.366 fő. Egész nap magasabb a részvételi arány, mint a korábbi választáskor. A szavazóköri dobozok kiadása 5 óra és 4:30 között megtörtént, így mind a 17 szavazókör időben ki tudott nyitni 6 órakor. Eddig rendkívüli eseményről információnk nincs. A napközbeni jelentések a részvételi adatokról beérkeztek. 7 órakor, 9 órakor, 11 órakor, illetve 13 órakor. Az egyórás jelentés alapján eddig összesen 5507-en mentek el szavazni, így a részvételi arány összesen 33,87%-os. Az aktív részvétel a városban is érezhető. Igazából én változást szeretnék, azért jöttem el az országba, viszont itt 60-ban azért elég jól mennek a dolgok, szóval elégedettek vagyunk a mostani városvezetéssel. Mindig el szoktam jönni szavazni, legyen bármilyen szavazás. Úgy gondolom, hogy van 3 kicsi gyerkőcöm. Nem feltétlenül már az én jövőm, de az ő jövőjüket befolyásolhatom, ha csak egy icipicit is. És ezért jöttem el szavazni. Úgy érzem, hogy aki igazán magyar, az csak el tud jönni. Meg el kell, hogy jöjjön, mert ami nekünk jó, azt meg kell védeni. Nyilván, mert fiatal vagyok, és a jövőmnek ez nagyon fontos elemi része a szavazás, úgyhogy mindenki szavazzon. Egész nap magas a részvétel a városban. A 15 órai adatok alapján a választásra jogosultak 42,53%-a vett részt a választáson. Ez 6752 főt jelent. Az előző választáson eddig az időpontig 458-al kevesebben voksoltak.